Lehetne? Szeretem. Hallod? A Bush, azt a Sanyi, adok 100 milliárd eurót. Azt mondja, menj föl a Holdra, azt mondja, jön a meteorológus. Azt mondja, állítsd meg, azt mondja, mert a fiam a kolbászt, a vad nem tudja megenni a iskolába. Azt mondja, ilyen kolbászt adtak. Azt mondja, hogy eszi meg? Hát mondom, figyelj, gyertek arra. Mondom, megoldom, de mondom, KP-be fizes ki. Sziasztok, testvérek! Látok, kameráznak két helyről? Hallod? Mondom, figyelj, 1 milliárd eurót akar adni neki. Szia, hercegnőm, sziasztok! Jött a meteor, felszálltam, mint a Superman, így. De hallod, vigyázz! Tudod, hanyas kezem volt akkor? Nagyon kicsi, 79. Rendesen így ekkora. Ahogy jött a meteor, először egy tolót rárúgtam. Hallod? Megrepett. Jött még. Rávágtam egy jobb egyemet. Azt mondja, vége. Rendesen homokszemnek vált. Ilyen morzsa, tudod mi? Leesett, egy kiflinek vált. Zsömle meg egy kifli. I'm a scat man. I'm a scat Everybody stutters one way or the other, so check out my message to you. As a matter of fact, I don't let nothing hold you back. If the scat man can do it, so can you. Everybody's saying that the scat man stutters but does and never stutter when he sings. But what you don't know, I'm gonna tell you right now that the stutter and the scat is the same thing. Yo, I'm the scat man. Where's the scat man? I'm the scat man. Why should we be pleasing any politician?